Isti. Isti, nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckajak, elmehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak.